Sziasztok srácok, én Botafusz vagyok, és sport videó! Igen, az előző részben megöltem egy gigászt, és kiirtottam az összes falut, kivéve ugye a barna falut, amit már az előtti részben megbarátkoztattam. És már csak ez a Nyambat Levendula falu van hátra, akik szintén, hát Janik, hosszú Janni, azt hiszem így van a nevük. Szóval elég idegesítő. És a minap, képzeljétek el, találkoztam egy gigász Jannival. Szóval eléggé érdekes volt. Játszok, és akkor csak így előttem terem egy ilyen óriás. Értitek? Te mit csinálsz a lábaddal? Remélem láttátok így. Ez a farok halálos. Ránézni is halálos. De komolyan, na. Mi ez? Úristen! Bocsánat, de muszáj utánoznom. Na, akkor itt van még egy emberünk. Igen, enni kéne. Mondom, egyet. Ott vannak a házi állatkáink, akik közül az egyik összement. Megsebesült a bökesz! A beszme meg nem. Na. Egyetek az Istenért. Ez sem. Van 3. Na, ez értelmes. Oké, te szedjél kőbaltát, aztán letámadjuk a Levendula falut. Itt van még egy, és ott. Egyelőre csak így. Ilyen rohanszerűen lenyomjuk őket, aztán ezt a 3-at, utána jöhet a maradék. Bom, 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 de azt a... Olyan. Tök, hogy maguktól kijelölik. Isten. Miután mindenkit megöltünk, utána jöhet a falu. Gondolom, hogy gyártja a kicsiket. Meg 2 kicsi van. Újabb. 2 kicsi. Na jönnek a Janik, 106, kemény, 106 HP-val. Gyerünk! Jani! Támadás! Jani! Hi-hi! Ez az! Gyerünk! Gyerünk, dicső Janinét! Ja. Nem tud túlordítani! Nagyon nem! Ajaj! Egész jó az így! Nyíljátok ezt! Nyíljátok! Akiknek kevés HP-k van. Gyerünk már! Kicsit! Ajaj, nagy lett a kicsiből! Úgy? És akkor... Most... Így... Támadjátok! Újra! Vadállatok, lopják az... Akkor rakok egy kicsit, akkor talán elmennek. Ezt jól nyomjuk. Az mit üt? Ha-ó!
mit ütsz? Kérdezni. És te? Te mit ütsz? Miért a földet? De! Istenért! Hova? Mit ütsz? Gyerünk már! Azért. De hova ütő? Hova ütöttök, basszus? Mit ütnek ezek az idióták? Értitek, így mellé ütnek. Így körbeállják, de annyi eszük nincs, hogy legalább az épületet üssék, ha megnéztétek. Ha nem, akkor meg tekerjétek vissza. Szóval gratulálunk. Nem gratulálunk, meg nem is gratulálunk, hanem elsősorban, és nézd meg. Mindegy, most nem tudom. Elég agresszívek lettünk. Pontosabban fullos agresszív. Na, akkor nézzük ezt a beszélgetést. Valamilyen ház. Házat építünk. Tetőzsed uralja a kontinens. Igen, kontinenset egyébként. És készen áll rá, hogy a fajtájuk civilizált várossá fejlessze. Bocsánat, faluját. Megelőzve a többieket. Köszönjük. Igen. Köszönjük. Ó, ezt még sose próbáltam. Úgy. Házikó. Ó, menő. Mindig magasat építek. Szeretem. Oké. Na. Tehát én nem kell semmi, de egy ilyen. Úgy. De édes. Ide. Értsem ezt a zenét, katasztrófa. Így. Kos legyen zene! Ó, ez menő ajtó. És ablakok. Ide. Ó. És oda. Így. Egyébként sokan kérték már, hogy bocsánat, az osztálytársaim közül kérték már páran, hogy csináljak videót, mert tetszik nekik, és én ennek örülök. Ó, ez menő, figyelj! Ó, király! Jani a király. Na, oda is. Oda tetőjér is. Na, oda meg külön kell tenni, köszike. Oké. Téged is. Ja, te már vagy. Akkor neki adunk egy ilyen fémes vasajtót. Úgy az oda. Aha. Jaj. Elnézést. Megint meg vagyok fázva. Csak most legalább nem folyik az orrom, mint valamelyik előző részben volt az, hogy állandóan szivogtam. Ezt oda? Ó, de menő. Nem! Vissza. Nem is olyan rossz. Figyeld már. Mert ugye kicsit dőlve van ez a rész, ez jó az ott tetőnek. És ez nem, ez fúj. Jaj, ne. Kész a... Jani. Nem, nagyé. Jani. Nem. Háza. Jani háza. Háza. Na ez. Háza. Hihetetlen. Jani háza. Ja. Menő. Ez a zene. És ezek a hangok. Dupla bajusz. Emlékeztek? Atombom. Nem kell felrobbantani mindent. Jó, mondjuk, úgyis ezt fogjuk csinálni. Itt katonáinak jó lenni. Szerintem.
Igen, csinálunk tankot. Méghozzá World of Tanks-eset. Higgyétek el, menni fog. És csinálunk tankot. Igen. És még ki? Igen? Te? Sütit! Mi van? Jó, azt hiszem, ez egy nagy baromság. Akkor házikó, rombolás, robbantás, és tank! És ugrál mindenki, ez idióta. Mi az ott maradt a csirkeul, ott maradt az állat helye. Az szép. Ja, most, na igen, most megcsináljuk a tankot. Ez. Már készültem rá, és kitaláltam nagy részét. Mi ez? Nem. Így. Így kell nekünk egy... Ilyen torony az nem lesz normális, kell egy ilyen. Így egy kicsit összébb nyomjuk. Feljebb. Így. Aha. Aztán mi van itt? Ez most nem kell. Ez majd a hajóra lesz jó, mert warship-es hajót fogok csinálni. Ez a löveg, ez jó. Persze majd még kell mást is tenni rá, mert alapból ez így nem jó. Ez. Igen, kell egy löveg, de azért rakunk rá egy olyan igazi fegyverzet is kell rá, hiszen most lehet, hogy tankszerűvé akarom tenni, de közben azért erejű kell legyen ereje. Kidögtem. Így, és meg... így. Tank a javából. Várj, nem. Kicsit elő van a tornya. Úgy, így, és akkor nem borul fel. Ja, ezt megy egy kicsit be, úgy. Hátulját és popóját is. Na, nem, a hátulját is ki. Vissza. Így. Nem baj. És akkor... lánctalp festés oda. Fémes kinézet. Ennek. Nézzük még mi van. Maradjon ez a szürke. Ebben. Ez milyen? Sokkal jobb. Oda is. Hány része van ennek a testnek? Oda van. Így és egy ilyet neki. Nem szürkében, te! Jó, ez lesz a Jani tank. Ezt most jól írtam. Kész! Ja, kész van. És akkor szénhidrogén részletek felmérése. Azt hiszem, itt egy-kettő várost, ha elfoglalok. Igen. Talán 3. Ne! Azok a farkak! Ne! Nézd meg! Ez nagy, ez jól néz ki. Jó, tekerjük. De az a mozgás... hagyjál, nem akarok kameraoktatót. De... na, gyerünk már, nézzem! Hol vannak? Nem látok embereket. Hol vagytok ott? Haltan! Valami... Ez a beszéd... Oké, még egyet és még egyet. Oké, ez milyen? Ez tóparti, akkor tervezek hajót is. Na igen, ezt is tudom már, hogyan kell. Ez ilyen. Kicsinyítjük, hosszabbítjuk. Kicsit érdekes lesz majd. Ez nem.
Igen, ez volt az. Berakjuk. Laposítjuk. És kihúzzuk. Csak a hajót is megnöveljük. Ne. Ez. Most mi az? Tűnj el! Ez a kocka, ez beteg. Jó lesz ide. Ide. Ez jobb is, mint ez. Ide. Ez az. Igen. Kell egy fedélzet. Igen. Oda még rakok egy kisebbet. Na. Igen. Ez. Tudom. Ez kell. Nagyobbítjuk. Szépen. Így. Nekem tetszik. Én imádom. Igen. Hajócsavar. Oda lentre. Sebesség. 43-as sebességet ad neki. Az azért szép. Sebesség plusz egészség. Mindkettő azt adja. Az egyik jól néz ki. Így. És akkor most jött a fegyverzet. Ami... Hiszen a fegyverzet teszi hajóvá a hajót, szerintem. Meg tök jól néz ki, ezek ilyen igazi... Ilyen igazi... Ez mi? Szóval... Igazi hajóágyuk. Így, csak ez kicsit hátrébb, úgy. Téged is behúzunk. Bejjebb. Úgy, és akkor hátulra egyet. Úgy. Az ott. Ne. Oda. Úgy. Jó. Megfordult. Bejjebb. Nem. Oldalra. Menő. Nem, ezt. Kicsit. Így. És akkor... Ennyi elég erős 43% lesz, még rárakom. Lassú lesznek, kevés HP is. Ja, még a festés. Ez mi? Hadihajó nincs. Igen. Ez jó. Szóval, hajó. Hol van? Hajó, nem. Hajó. Jani hajó, kész. De azért menő. Házat is kell tervezni. Fú, de azért ez bonyi. Igen, ezért mondom, hogy ez a rész rövid lesz, vagy hosszú lesz, de mármint úgy értve, hogy nem igazán fogok csinálni dolgokat. Várjatok! Inkább belevágok, és akkor majd megmutatom. Na hát igen, ez nem volt túl hosszú, de várj meg, megmutatom. Szóval ilyen a Jani ház. Janihoz. Ház. Pipa. Szép. Aztán boldogító. Erre legyen ráírva az, hogy Jani. Mindjárt mutatom. Hát, ilyenre sikeredett a Jani felirat. Másik oldalon nem csináltam, jól néz ki. Legyen az a neve, hogy Jani. Nem. Ez legyen a... Ez legyen a Janizó. Ó, ez mi?
Jani Zó. Hiszen a Jani Zizik bolondoznak. Igen. Elég érdekes. Ez az óriás Jani felirat. És akkor jött a gyár. Ezt is mindjárt jövök. Hát így néz ki a Jani gyár. Mindjárt be is írom. Jani gyár. Gyár. Oké. Hát igen, próbáltam szimmetrikusan tenni minden oldalra. Jó, ide azért nem, mert a másik oldalon ugyanilyenek vannak. Ide a turbinákat. Ez a legjobb akkor is. Tényleg katasztrófa. Pip. Ja. Oké, ezzel is meg vagyunk, akkor indulás. Akkor már minden megvan, lövegtornyot lehet tervezni. Nem nevezhetném át ezt valahogy? Na, átnevezem a falusit. Jaj. Jani. Ennyi, most Jani. Oké. Akkor most foglaljunk el. Kevlavnishu, Kedaraveg, Kermnavlashev, Squablo accomplished. És akkor 2 megy oda, 2 megy ide. Itt van egy városka, Bíbor falu. Az milyen menő már, Bíbor színű. Ott van egy, még kis térkép. Van egy kis... És akkor gyere, most mindegyik. Hol van? Létre jött a valamilyen város. Ezzel szeretnék beszélgetni. Jó fej. Beszélni. Mi? Ne. Takajtál ajándékot. Szavaidból igazoltesség árad. Nem valami jó, nem termel valami jól. Jönnek a városok sorban, ők rosszak. Mindig csak egy város tartok meg, aki a végén feladja magát, csak úgy lazán. Jaj. Mindenhol városok az Istenért. Hát az előbb nyírtam ki ezt a rohadt falut! Oké, katonáink gyertek ide. Akkor csinálok még 2 tankot. 3-at, mindjárt. Gyerünk. Ház kell, köszi. Ajaj, valaki itt letámadott valami. Mi? Mi van veled? Tehát elkezdett sébezni egy lövegtorony. Őket muszáj lerangolni. Nem akarok egy ilyen közeli szomszédot. Akkor rakunk házat. Ez a nyolc. Miért adod el? Így. Tessék, és már van ház. Ennyi. Ez még több ház kell, remek. Jó van, nem érdekel. Ez itt. Megvárom, még ezt felhilleli magát. Addig talán még... Nem hiszem. Foglalják a fűszerkészleteimet? Ezt a Bíborfalut ezt szerintem gyorsan ki kell majd csinálni. Ezek kereskednek? Ne, az nem jó. Oké, kell még egy házat. Valóban? Másra nem lehet, akkor gyárat ide. Ó, de nagy. Egyelőre. Nem. Felélted már magad? Jó, mindegy.
anyádat mész oda foglalni. Oda. Ajaj. Jó, de színes. Figyeljétek. Színes. Az most, az egy... nem beszéltem. Az egy botiház. Azt én terveztem. Nem, az egy boti gyár. Gyerünk. Ez ahhoz, hogy a verseny nőhessenek, gazdaságnak is nőnek. Szeretnénk kereskedelmet nyitni a város felé. Elfogadom az így csak nem szorít majd. Helyet. Oké, most eljött. Ezzel meg is szüntették, amit láttam. De nem. Még az kell. Ajaj, még több. Ezek vallásosak. Amit láttam. Most azért. Nem, foglaljátok el? Minden 4 fűszer szintszem én, szóval egyelőre jobb vagyok. És sosem látom. Bum. Hányan vannak? Ja, ott van még 2. Az milyen magasra megy? Köszönöm. Narancssárga országban. Melyik ez? Ezzel háborúban állok? Ez a narancs? Nem tudom. A barna az ott jó. Nem hagyhatjuk a barátainkat. Igaz? Itt már az a vicces, hogy a civilizációs fázisban már tényleg minden. Gyár. Az én is visszatjelentek a csalat. Nem adjátok ezt a seggfejet. Vajon legyőzzük? Segítettünk. Elfoglalja. Nem baj, legalább visszafoglalhatjuk. Oké. Ja, és jönnek még, amint látom. Nem! Nem, az ja, nem, hagyjuk őket. Foglaljuk vissza. Ide viszont erre az oldalra teszek tornyokat. Biztosak kedvéért. Meg az is! Az Istenért! Ahogyan... Az el van foglalva. Ezt a narancssárgát gyorsan le kéne nyomni valahogy. Signature! Get the road! Anyádat. Jézusom! Ezt gyorsan visszafoglaljuk.
chip. Jön egy... Ne jöjjön gigász. Ne. Gigász az rossz. Gyerünk, gyertek. Ez is sárga terület? Extinguisher! For Shrimp 2! Ez hogy lehet? Ez itt nincs semmi. Hova megy az? Az Istenér! Meg így foglalja. Annak vége. Basz meg! Téged. And safe. Mr. Tip! Bassza meg, és mennek a fűszerűjével. Extinguisher! For Shrimp 2! Extinguisher! Squad low. Mr. Tip! Ajaj, ez nagyon gyorsan sebzi a tagjait. Squad low. Azt lőjétek! One chip. Utálom, hogy ilyen makacs. Na, ezt megöljük. Utána jön ez. Scan the room now! Extinguisher! For Shrimp 2! Ennyi, és akkor mehet tovább. And safe. Squad low. Előbb még ezt. Hogyan ennyi pénze? Ja, most 16 000 van. Rakok le még pár házat. Nem tudok többet? Miért? Oké, akkor Mr. George. egész bagázs támadja ezt. Mr. Tip! Jaj, ne, az egy csúcsság. One chip. Ajaj, ja, az szedik, azaz. Ez jó, mert akkor ő is besegít a városban, a szedésében. Közben az ágyút elfoglalja. Nagyon nyomja. Ilyen. Istenért, a szerencsétlen! Áldogálok. Normális. Handflex. Nem mehet tovább. And safe. Hát ez mindegy. Elfoglaltuk a várost, akkor nem mindegy, de... Jó van, az ágyú, az leszedi ennek, végül is ölülök, mert nem jó a város közelében egy gigász. Ha már rájön, akkor már jó. Extinguisher! For Shrimp 2! Squad low. És mit csinálsz ott? Szerencsétlen állat. One chip. Ajaj. Nem a gigász lövi. Extinguisher! For Shrimp 2! Mr. Tip! Rohadt anyádat! Ajaj. Handflex. Most támad rá. Gyerünk. Nem érdekel, most már leszedjük őt is. Ajaj. Most hova megy? Mr. Tip! Gyerünk! Oh. And safe. Squad low. Most támadja a városom? Azt a kurva! Anyád! Nézzük, hogy mennyi dolgot szedi le. Azok az tornyok nem lövik, de nem raktam. Közben nézzük, hogy... Squad low. Extinguisher!
Kicsit halkan beszélek szerintem, mindegy. Flip. Nem megy a városmenet, akkor meghal. Conflict. Megy ahhoz, bazd meg az összes izémet. Nehogy, ti idióták! Majd később... mindegy, mert később elintézem őket. Úgyis ha elkezdik támadni a városokat, akkor meghalnak. Hihetetlen egy város ennyi idő alatt. Most ennyi idő alatt se sikerül elfoglalni. Nehogy már azt is kinyírd, de már azért nem. Ez nagyon felidegel engem. De akkor rakjunk. Muffin Earth. Kevlavny shoot. Squad low. Nem, hagyjuk. Squad low. Tényleg szedjétek őt. Ott is van egy, nem már! Istené! Elég megy a városra. Blood trip. Conflict. The signature. Retrieve 2. Megint jönnek. Bum, bum, gyerünk, ez az! Katonai, és akkor most megszűnt, na végre! Akkor ti nagy sereg, nem. Ti. Ezt a... Mi az egyik városom támadása? Melyik? Kevlavny shoot. Pedig ezt. Chinosina Pimflick. Az ott mi? Azt a rohadt. Ez egy űrhajó. Most elkezdünk ilyen iszonyú nagy hajóhadat csinálni. De csak házakat teszem. Most örülsz, akkor most tudok? Ez az... Anyádat! Bocsi, de tényleg? Úgy most már két városban akarok terjeszkedni. Ennél a városnál elkezdjük nyomatni a hajókat. Összes katonai cuccot fel... Ilyen? Na, delete. Oh. No, ez már szép. És akkor ez a szép kis katonát benyomjuk oda. Gyerünk, szedjétek. Hatalmas sereg, de komolyan, ez... Nézzétek. És akkor ugye ilyen warship-es hajók, nézzétek.
ez ilyen... Azt a rohadt. Igazán rombolják. A vallásosok úgy rombolnak, hogy... Ezeket! Kicsit bonyolult most minden. Ez is vallásos. Ja. Az lövi. Szóval... Ha jön bármilyen, azért akkor azt leromboljuk azon. De nem sokáig élnek, nem sokáig ünnepelnek. Annyi város. Most a vörösös? Azt a rohadt. Azt a rohadt, ez most hülyeség volt szerintem. Végre az egészet kitöröltem. Mi van? Nem csártámadásod, ne villogom már itt. Mi ez? A világnak egyetlen igaz, hogy körül... Adjuk. Nem érek el. Ez az messziről. Idétlen informátor az a neve a hajónak. Ami most robbant darabokra. Szóval elég fura. Azt hiszem, tényleg el is felejtettem, hogy milyen régóta megy a rész. Szóval azt hiszem kis, ezt meg ennek vége és kész. És legyőzzük ezt és kész. Vége. Ja. De ez a hajósereg, ez katasztrófa. Képesség, azt ok. Na, hagyjuk, már is van rombolva. Katonai, na. Ellenséges erőek megtámadják egymást. De jó. Azt hiszem, ezt a kisebb giligaibát elintézem, aztán vége van. Banország ahhoz, hogy verseny. Oké. Ezt már ismerem a szöveget. Ez van, nem? Ja. Azt hiszem, tényleg ennyi is lett volna ez a rész. Hajók jöjjenek vissza. És... mindjárt. És itt van egy szép kis város. Mi háza? Melyik az? Ez. Ja. Nem érek el. Mentünk. Most gyorsan, mielőtt valami történne. Szóval, ha tetszett a videó, iratkozz fel, vagy lájkold. Pont ez voltam. Sziasztok!